üdvözletem. Hello, hello. Jó reggelt. Akkor jó helyen járunk. Bárdosi Józsi. Német Miklós. Bárdosi Sándor. Jó helyen járunk. Jó helyen jártok. Ha ide érkeztetek, akkor jó helyen jártok. Tulajdonképpen hova is kellett jönnünk most? Hivatalosan hol vagyunk? BKV ZRT-nek a trolibusz garázsában. Itt csak trolibuszok vannak? Nem. Ez a garázs úgy épült, hogy csak trolibuszok legyenek. Most már vannak autóbuszok is. Aha. Ugye a BKV-nak van egy üzemigazgatósága, autóbusz és trolibusz üzemeltetési igazgatóság. Annak van Budapesten 5 garázsa. Ez az egy, ami kettős üzemben működik, itt van trolibusz és autóbusz is. Függetlenül attól, hogy ez a garázs annak idején csak trolibusz garázsnak épült. Nem tudtam nem észrevenni a nyakkendőt, itt a nyakkendőt. Ez kötelező lesz nekünk is, vagy az itt dolgozók? Egy része nekünk. Az itt dolgozók formaruhát viselnek a BKV-nál, járművezetők is, illetve vannak olyan beosztások, vannak olyan munkakörök, ahol ez kötelező. Nekem is kötelező, mint oktató. És hát a nyakkendő az a formaruha része, az inga formaruha része. És ez egy gyönyörű troli is. A nyakkendőtű? A nyakkendőtű azt én választom meg mindig akkor ahhoz, amilyen éppen járművet éppen vezetek. Mert hogy van a busz? Van busz is. Troli? Troli is. Villamos is. Villamos? Sőt, metró is van? Biztos van. Hát biztos van, én ott nem jártam még, már alagútban nem vezetek. De igazából a troliból is többféle van. Jó, hogy ez típusonként. Ez most csuklós? Nem. Nem ez szóló, nem csuklós. Jó, ez az orosz, ez a szovjet, nem? Így van. Ez a szovjet. Így van, ez szovjet. Jól mondod, szovjet. Ziu. Hát majdnem mondtam, hogy ez a Ziu. Akkor ez így egyöntetően kijelentető, hogy te imádod ezt a munkát, imádod azt, amit csinálsz. Szeretem. Picit fanatikus nagyon is szeretem. Vagy, nem? Vannak nálam fanatikusabbak. Nyilván szeretem, tetszik. A városi tömegközlekedés az mindig nekem egy ilyen álom is volt talán. És akkor te tudsz vezetni trolit, villamost, busz? Hát gyakorlom, maradjunk annyiba. A tudás az majd egyszer, az egy életen át. De te a trolis oktatás. Igen. Tehát trolit és autóbuszt is mindegyiket, mind a két üzlet áll. Ha valaki szeretne eljönni járművezetőnek hozzátok, illetve a BKV-hoz, akkor ő valószínűleg hozzád, vagy valamelyik kollégádhoz fog kerülni, ha jól sejtem. Hát nálam biztos, hogy meg fog fordulni. Nálam biztos, hogy meg fog fordulni. Egy trolis tanfolyam az azért egy negyedéves intervallum, tehát elmélet, gyakorlat és a többi. És hát nyilván, mint oktató részt veszek ebben a feladatban, úgyhogy... Tehát akkor ehhez nem elég egy autóbuszvezetői jogosítvány? Nem. Hasznos, de nem elég. És ha nekem... Két különböző kategóriáról, ugye ez egy jogosítvány kategória, most te is mondtad, ez egy jogosítvány kategória. Az autóbuszhoz is kell egy jogosítvány, igen. A trolibuszhoz is kell egy jogosítvány. Bemeneti feltételként nyilván megvan, hogy milyen bemeneti feltételek kellenek ahhoz, hogy valaki egy ilyen tanfolyamot elkezdhessen. A tanfolyam alatt tanul, megtanulja, sikerülnek a vizsgái, igen. Jó esetben. Gyakorlatilag mi azért jöttünk ám ide, hogy egy picit belelássunk és megtanuljunk, vagy tudjuk azt, hogy kell trolibuszt vezetni. Akkor jó helyen jártok. Először is mind a ketten egy-egy mellényt. Ez a mai formaruhánk? Vegyetek föl, jó? Ez egy üzemi terület, jól láthatósági mellény. Jó, behatolunk a trolibuszba, kinyitjuk az ajtaját, mert be van zárva. Hopp, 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 Ez egy magas padlós, úgyhogy föl kell rá mászni lépcsőn. A magas padlós azt jelenti, hogy régi. Régi, igazi régi, igazi régi idők. Egyébként ez a jármű, ez miért így van kialakítva? Tehát itt asztalok vannak, meg... Ez egy egyedi jármű, ez tanuló trolibusznak épült. Ez egy autóbusz volt még annak idején, jó régen. Ülésekkel rendes formában. Ebédlő asztalokkal. Ikarus 263-as típusú autóbusz volt, és hát kiszolgálta magát. Nekünk szükségünk volt egy olyan járműre, amivel állandó, folyamatos oktatást tudunk végezni, és aztán megtervezték, kialakították, hajtásrendszert építettek bele, levizsgáztatták, megkapta az összes engedélyt, ami arra szolgál, hogy ez használható legyen, és azért koncepció, hogy ez egy tanterem is egyben. Tehát ahhoz, hogy én trolibuszt vezethessek a BKV-nál, ahhoz akkor most így próbálom összegezni, szükségem van egy autóbusz vezető jogosítványra. És nincs. Akkor,
Nincs. Nincs. Nincs szükséged autóbuszvezető jogosítványra, egy B kategóriás jogosítványra, tehát személygépkocsi vezetői engedélyre van szükség, aminek legalább 2 évesnek kell lennie. Hát azért azt megugoljuk. Kell egy egészségügyi alkalmasság. Megugoljuk. Kell hozzá egy pályalkalmassági vizsgálat 2-es csoport. Egy PÁV 2? Igen, egy PÁV 2. El kell végezni egy közúti járművezető képző tanfolyamot trolibusz kategóriára. Amit már itt a BKV-nál. Amit a BKV-n belül már mi csinálunk, így van. Fölvesszük tanulónak, tanulói munkakörbe fölvesszük a jelentkezők közül kiválogatottat. Hogyne? Persze. Tehát már kapok fizetést akkor igen. is, hogyha ide járok suliba? Igen. Ez tök menő. Ez egy munkaviszony, egy munka, egy foglalkozás. Mi vállaljuk azt, hogy kiképezzük, ők vállalják, hogy megtanulják. Mi van akkor, hogyha mondjuk az adott delikvens eléggé alkalmatlannak tűnik, és nagyon nehezen bukdácsolva vizsgázik le, és nagyon akkor testi fenyítésben hát, részesíti a BKV-ben, ugye fizetést kapott, hát el kell végezni. Testi fenyítésben nem, van egy tanulmányi szerződés. Mi a tanfolyam ideje alatt már szűrjük a kollégákat, azért aki nagyon reménytelen eset, azt nem fogjuk elengedni odáig, hogy ő valóban forgalomba is kerüljön. Mindazonáltal, aki itt marad és megtanulja, az túlesik ezeken a vizsgákon, és onnantól kezdve trolibuszvezetőként fog tudni dolgozni. És a tanuló az ugyanúgy bejön, és akkor reggeltől estig, mint egy kisinasítő teszt vesz? Igen, ez egy 3 lépcsős tanfolyam, van egy elég komoly elméleti tanfolyam, ugye, ami magának a rendszernek, magának a hajtásrendszernek, a technológiával kapcsolatos műszaki információk és tanulmányok, KRESZ vezetéselmélet, hiszen B kategóriából indulunk el, mindenki nagyon jól ismeri a KRESZ-t, ez a tanfolyamon általában kiderül, hogy ez nem így van. Persze. Megtanuljuk újra, elméletben és gyakorlatban is, utána van egy rutinpályánk, rutingyakorlás, rutinvizsga, tehát 3 vizsga kötelezettség van, ami hatósági vizsga. Akkor nekem még egy kérdésem lenne, ami elég fontos kérdés. Több típusú járművet láttam a BKV-nál ugye használatban. Na most mindegyikre külön típus vizsgát kell tennem? Vagy van egy ilyen általános vizsga, és akkor bármelyiket vezethetem? Ugye mondtad, hogy műszakilag nem mindegy, hogy mit hajtok. Ugye, hogyha nekem lenne otthon trolibuszom, ami nincsen, akkor én bármilyen trolibuszt vezethetnék. De miután itt a cégnek a saját tulajdonába és a saját üzemeltetésében lévő buszokat, trolikat vezetjük, nekünk fontos az, hogy megtanítsuk majd, amikor már trolibuszvezetői engedéllyel rendelkezik valaki, hogy milyen típusú járművet fog vezetni. Jól mondtad, típus képzésen vesznek részt már a végzett trolibuszvezetők is. Be, B-kategóriás jogosítványa van. Szerintem itt kéne bemászni? Hát inkább a másik oldalról kellene. Jó, fölhajtom ezt az üléstámlát. És akkor onnan be fogsz tudni majd mászni. És akkor? Jó, ez az én székem lesz, ez az oktatói ülés. Én pedig itt tácsorgok, az jó. Sanyi, igen. Na, de azért kapaszkodjál. Kapaszkodni, jó? Igen. Lehet, hogy előrébb kéne mennem. Jó. Ó, ez mit csinál? Hát följött az ülés. Fölemelkedett minden picit. Teherautóban, gépekben ilyen van. Jó. Járművezetésről lesz szó. Igen? Jó, Magyarországon. De van B-kategóriás jogsia. Értem, ott is a zéró tolerancia az él. Hát jó, fogyasztottál alkoholt az elmúlt 24 órában? Reggelire? Miért? Hát cittyós vagy. Csavaros körtét reggel beverted. Hát nem emlékszem rá. No, most mindegy, most kiderül, hogy is. Jó, minden járművezető, tanuló is úgy kezdi a munkanapját, hogy bejelentkezik egy diszpécser szolgálatnál, most mi kihelyeztük ide, telepen belül is. Ugye munkavégzésről beszélünk, hát italos állapotban nem lehet munkát végezni. De hát a szánton ihatnak a nehéz gépvezetők, nem? Azt nem ihatnak ők azok se ihatnak. Sőt, elmondanám neked, az új traktorokban benne van egy olyan szenzor, ami jelzi, beülsz piáson, és már el se indul a gép. Oh. No, ez egy levegős szonda, megfújom én, megmutatom, hogy kell. Zölden világít. Belefújok egy pici kattanás, és most jelzi azt, hogy én nem fogyasztottam alkoholt. Jó, meg kéne fújni. Bukó lesz. Ez jó is volt. Na? Hát én is a fogyasztott alkoholt. Én legalábbis sem. Nincs a szervezetében jó. Megnézhetem én is? Aha, persze, én mindent megfújok. De fújj meg. Jó, ez nem. Ez most nem volt jó. Oh! A fújás volt rossz, jó? Fújj meg úgy, hogy kicsit erősebben és közelebbről. Nem tudsz fújni? Hát látod.
Hát Sanyi is tiszta. Van egy főkapcsolónk, az S1-esnek hívjuk, kapcsold el, jobbra fordít. Kettesbe. Igen. De hát itt van négy ülő, nagyon... Valami történt. Bekapcsoltuk. Levegőhiány van. Levegőhiány van, így van. Ugye ez az miért fontos? Tudja-e? Miért sípolunk? Azért, mert levegőhiány van. És miért nem mehetsz vele így, és nem is tudsz egyébként? Mert ez egy légfékes jármű, köszönöm szépen a pacsit, tapsot Sanyinak. Köszönöm szépen, ez egy légfékes jármű. Légfék, drága testvér. És akkor most mi lesz? Rossz a járművünk? Nem. Meg kell várni, míg a kompresszor feltölti a sűrített levegőt a tartályon. Azért nem tudom, látod, de azért bőven akad női trolibus sofőr. Hát mondjuk az igaz. Tényleg sok? És jó sofőrő? Jók. Na. Alapvetően az én szakmámban is, akkor csajok jönnek megtanulni bunyózni, akkor ők sokkal figyelmesebbek, sokkal alaposabb. Sokkal türelmesebbek egyébként, mint egy férfi. A férfi az, én már tudom, mint a gyerekek. Én tudom, jó, Miklós, majd akkor csinálom, és akkor abból mindig a baj van. Tehát a nők egyébként alapvetően jók, csak az ilyen problémák, hogy rá kellett volna írni ilyen nagy rózsaszín betűkkel, hogy előre. Jó, hát ahhoz, hogy elinduljunk, nyitott ajtóval nem mehetünk, úgyhogy azt még be fog kelleni zárni. Van nekünk ajtókezelő gombunk. Így van, ami világít, azért világít, mennyit van az ajtó. Figyelted, csak szólok. Na, van. Jó tanuló vagyok? De attól még nem fog becsukodni, előtte jelezni kell mindenkinek, hogy beszeretnénk zárni az ajtót. Picsegni kell. Sárga gombot megnyomod, megvárjuk. Így és nyomva tartjuk és bezáródik az ajtó. De rögtön tudtam melyik, olyan, de büszke vagyok magamra. A azt elfelejtettem volna, mert most nem vagyok forgalomban, ugye, de kerestem. Jó, én helyetted megnéztem, hogy biztos nem akar esetni felszállni. De most mondd meg, miért nem lehet ideírni, én ezt nem értem. Ez nem csak egyszerűség. Ezért színesen. No. Be van csukva. A fék. Rögzítő féket engedjük ide, tedd rá a lábad és nyomd be a fékpedált. Jó, mert most megszűnik a rögzítés az autónak. Úgy van. Járműmenetkész. Na, ezt várom én, hogy... Jó, azt már jelz, jó. Igen. El fogunk indulni, jó? Egyenesen haladjunk, majd próbáld meg jól benézni ezt a környezetet, hogy elfér a jármű. Hú, ne álljak el a többi géppel? Hát, most már mindegy. És tükörből ellenőrizd le, hogy a távolságok jók lesznek. Remélem. Jó, hogy mellé érsz. Ugye? Szokatlan eleve az, hogy a kormányzott kerék tőled hátrébb van. Tényleg? Ugye? Most így jól vagyok, ugye? Így jól vagyunk, igen. Most jól meggyorsítod, próbáld meg meggyorsítani, érezd meg, hogy kezdődik a járműben a gyorsítás. Engedd el a pedált, engedd el most nyugodtan, és az autó gurul. Nincsen motorfék, semmiféle motorfék. Nincs, a világból ki lehet gurulni a járművel, anélkül, hogy nyomnánk neki a menetpedált. És itt kell cikcakkozni. Majd ott fogunk cikcakkozni, csak előbb elmegyünk oda a másik troli mögé, hogy hátra is tolathassunk, hogy kipróbáljuk, hogy hogyan megy hátra a trolibusz. Most kezdjük el fékezni a járművet, fékpedállal, így van. Nyomjad, kezdjed el. Jaj, bocsánat. Jó, hát az utasbarát fékezést azért azt meg kell tanulni, ugye? Mert ez most ilyen... Jó, meg kéne állni. Jó, kösz szépen! Ugye ilyenkor szokták előre jönni fejjel, bekopogtatni a vezetőfülkét. Most az volt. Jó, hát ezt kell megtanulni. Anya, nem krumplit szállítasz. Bizony. Kicsit direkt, hogy ja, nem, mit szeretem. Na, jó, hátra menet, egyes. Így van, ha az egyes volt, akkor a másik irányba lesz. Igen. Hát nyilván logikusan. Jó. És megmozdul egy nagy testű jármű hátra, anélkül, hogy nem szólunk senkinek, aki körülöttünk van hátul, ezt mindig dudával kell jelezzük, tehát a kürtöt meg kell nyomni az autón, az az index karnak a végén van egy gomb, azt benyomod, dudálni fog. Egyszer. És a tolatáshoz mindig kell egy biztosító személyt is kérjünk magunknak, aki ért ahhoz, hogy merre fog menni majd az autó. Jó, mert ugye neked nincs most sem kamerád, sem középső visszapillantó tükröd, amiből egyébként látnád a járművet, de személyautóba is illik hátrafordulni, mielőtt megmozdulna a jármű, hiszen azt a térrészt ellenőrizni kell. Meg kell győződni arról, hogy van-e ott valaki. Egész jól lehet látni a tükröt. Jó, hát de ez a tükör, ez az utastérre van. Jó, és a trolibusz mögött mi van ott alul? Jó. Hát vagy 2 métert nem látszom. No. És akkor? Tolatáshoz biztosító személyt szeretnél kérni, igaz? Igen. Akkor kérje, légy szóval. Tolatáshoz kérhetek biztosító személyt? Sándor? Én értek ehhez? Valószínűleg neked annyit kéne majd csak csinálni, hogy figyeld, hogy amerre megy a jármű, ott abban a térrészben ne tartózkodjon senki. Nyilván. Nem irányítod a járművezetőjét, mert akkor is ő a felelős, hogyha te
rosszat tudom. Előre is, hátul is sokkal nagyobb, szélesebb is van magassága. Igen. De nekünk ez a 3 méterben lévő belógó ágak, azok is mindig. Na! Na, neki érje! Ez csak egy k***ás volt, igaz? Igen. Azt hiszem, hogy valamiért megitolattál. Igen. Jó, egészen tolassunk, próbáljunk meg hátra tolatni egészen addig, míg a legutolsó bal oldalon lévő bóját el nem hagyjuk. Nem. Éppen, hogy átjött. De ez már bukott. Vett ki az elejét teljesen. Hát nem szabad érinteni a rutin vizsgát. De ez most érintésnek számít? Ez már az volt, igen. Ez már bukásnak számít? Hát a rutin vizsga ilyenkor sikertelen. Figyelj, mert neki fogsz menni a hátsó kerékkel a bójának. Ezzel tudjuk az elsőt nyitni. Lekulcsolzzuk. Teljesen. Elfordít. Így van. Még van egy utánhűtése a rendszernek, a szellőző rendszernek, és meg ki fog kapcsolni. Leszállok és a titkos gombot megnyomom. Igen. Nagyon jó. Atya úristen. Jó, ezt hátratolom, mert akkor könnyebben ki tudsz szállni. Akkor most az áramszedőt még lehűbe húzzuk, jó? Ez a régebbi járművekben kézzel történik, aztán majd mutatok olyat, amit gombbal is lehet. Hoppá. Jó? Van egy áramszedő lehúzó kötelünk. Igen. Ezért van egy automata, amitől majd ő lerántja a kötelet, hogyha... Szó szerint? Az áramszedőt. Igen. Jó, ugye? Kihúzom minden a kötelet először, és kiakasztom a lírájából a járművet. Miből? A lírából. Líra. Jó, ez az áramszedő kötelet vezeti. Mert hogyha nem lenne ott a tetején, akkor amikor kanyarodik a jármű, akkor ez a kötél ez itt lenne kint, és beleakadna mindenbe. Ja, az igaz. Ja, igen, igen, igen. Úgyhogy elhúzzuk ezt a kötelet egészen idáig. Fogsz ikrázni? Nem. Jó, és arra figyeljél, hogy onnan tudod húzni még a kötelet kifelé, de ne hirtelen, mert vissza fogja rántani a kezedet. Jó. És amikor ide jössz alá, akkor ezt az áramszedőt, úgyhogy ez a kötél lehetőség szerint fölfele mutasson és alatta legyél, húzzad le. Miklós, ez biztos meg akarod neki engedni? Igen. Sőt, meg szeretném kérni, hogy tegye meg. És ha lehúztad, akkor sétálj be a jármű háta mögé vele, úgy, hogy lefele húzod továbbra is. Nem mondom, hogy nem biztos. Úgy. De ott van még egy... Bejössz ide mellém, tartod feszesen és húzod lefelé, akár magaddal együtt. Nézd ide, le lehet így. Én bicepsből. És van fönt egy akasztó, amiben be fogjuk akasztani majd a áramszedőt. Mélyebbre kellett volna húzni. Ide. És most elengedhetjük. Ja, te azt látod? Igen, ezért jöttem ide hát. Ja, ott van ott egy ilyen kampó. Ah, ja, igen. Na, azt nem mondtad el nekem. Nem csak látom, tudom is. És akkor elengedtük, és most van kikapcsolva teljesen. Nagyon jó. Őnek hát, nincs akkumulátora, tehát ő nem tud már mozogni sehova. Van akkumulátora, de az az autóvillamossági részhez tartozó akkumulátor. Magától akkumulátorról nem tud menni az autó. Meg hát... Elvileg az áramot és a levegőt föl tudjuk termelni így is? Nem. Hogy azt se tudja megcsinálni az a kis aksi, ami benne ahhoz van. Kell már a 600 volt, mert ott fönt 600 volt, van egyenfeszültség. Itt van mellettünk pont egy ilyen. Fönt van az áramszedő, és ezt a vezető fülkéből a jármű vezetője tudja már lehúzni. És ez magától a helyére teszi? Ez teljesen magától és a helyére fogja tenni. Ez a BKV-nak a legújabb, egyik legújabb trolibusza van belőle, legalább 50. Önjáró akkumulátoros üzemmódban, illetve felső vezetékes üzemben is közlekedik. De egyébként a kettő között alapvetően az a különbség, hogy itt nem kell 3 lépcsőfokon fölmászni. Igen, ez már alacsony padlós, úgy hívják, hogy a másik az magas padlós, alacsony padlós, hát ez utas komfort, és hát azért... Hát erre Marika néni is kényelmesen fölbír szállni. Így van. Ez egy tök jó. Nagyobbak az ajtók is. Igen. Jóval szélesebb azért. Lényegesen nagyobbak, így van. Kényelmesebbek, utas komfort szempontjából nagyobbak, szálljatok föl nyugodtan. Megfelelő kapcsolat, megfelelő állásban fogunk hallani egy picit bübögést. Ha. Ennyi? És most teszi a helyére.
Mozog el. Ah, ott mozog a hátulján a kötél. De jó. De érdekes, hogy a másiknál oda kellett menni és le kellett rángatni a felső vezetékről az áramszedőt, itt meg már csak megnyomtuk a gombot és kész. Így van, hát ez a modern technikánk. Hát most már azért kicsit megértem a vonzalmadat a trollibuszok iránt, mert tényleg nagyon jó, és baromi zöld egyébként, tehát ez egy tök jó közlekedési eszköz. Azért ez nem veszel abból, hogy valójában te tényleg egy ilyen fanatikusként imádod ezt, nem? Imádom, azt kell mondjam, igen. Tehát a trollit, hogyha valaki megtanulja szépen és jól vezetni, és megismeri magát a járműnek a tulajdonságait, a sajátosságait, azt a menet dinamikát, amit ez ad. Mi azért köszönjük szépen, hogy én köszönöm, hogy vezethettem, hogy beleláthattunk. Örülök neki. Én köszönöm, hogy a kedves feleségem kipróbálhatott egy igazi trollibuszt, és... Jó, hát ha úgy gondoljátok, negyed évente indítjuk a tanfolyamokat. Igen, de csak akkor nekem alá kell írnom, hogy akkor utána dolgozom, nem tudom mennyi ideig, nem? Bármeddig. Járművet mindig fog kelleni valakinek vezetni. Egyébként ez igaz, mert ez egy olyan szakma, ami sosem múlik el. Én azt gondolom, hogy igen. Köszönjük szépen még egyszer, hogy itt lehettünk. Köszönjük szépen. Köszönjük. A kis, apró kis feleségem vezetett egy ilyen baromi nagy monstrumot. Mert neki azért ez jól áll. Jó, most nem volt annyira azért ügyes volt, mert szerintem van egy-két fiú, aki ügyetlenebb belsőre. Sose vezetett még buszt. Sose.